Nem bírtam megszólalni. Jó, ha nem mondod, akkor kinézek könyvről. Rögtön, mint a keceből, az hiszi, hogy buzi nem akarok levezni, nem tudom, hogy rögés. Ha hívja anyámat, anyám nem vette föl. Hívja apámat, fater fölveszi. Hívja ő. Azonnal jön a maga fiek igazi személyiségromboló jellem. Rögünk, majdnem döglök. Hát mondom, úristen, geci, mekkora császár vagyok. Mekkora császár. Apám jön, mert pont félkázon kórházt újították föl, ugye? Még akkor készítettünk dolgozni. Azt mondja, fater, mi a baj? A maga fia. Félgyújtotta az osztálytársnak a hónalját, azt mondja apám. Ez így beívattál, bazd meg. Hát te normális, apám vett egy rögbe felsor, üvöltözőt a nővel, hogy te normális vagy, bazd meg. Én azt hittem, hogy érek valami más, mert valami rögben. Hát ez semmi. Hát hogy befőzik volna, ez otthon normális. Nem, otthon mindenki tudja borotválni, hogy van. Végem volt, Geci, azt is akartam mögött, utána hallod, teljesen voltam. Azt mondtad, hogy takarodjam ki ezért ából, bíz, ki akart rugasni, mint az állat. Egész így bozott, hogy kirúgasson, bajt meg. Hallod? Óvodnál. Ja, és